A nád és a tölgyfa. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy tölgyfa. Termete magas volt, sudár, törzse, kicsit zömök, kérge, barnás szürke. Kicsit repedezett. Koronája fenségesen és terevélyesen terült szét. Egy szóval szép fa volt, és ezt tudta is magáról. Rettentően büszke volt magára, peckesen ácsorgott az út szélén. Ennek a tölgyfának a szomszédságában nődögött egy vékony nád is. Egy napon a tölgyfa sajnálni kezdte a nádat, és lenézően így szólt hozzá. Milyen szomorú sorsod van neked. Elég egy kis szellő, és már is földig hajolsz. Engem bezzeg még a vihar sem tud kidönteni. Ez igaz, ismerte el a nád. Engem a szél valóban meg tud hajlítani, azonban sohasem tud megtörni. Ebben a pillanatban hatalmas vihar kerekedett, mintha csak a nád szavait akarná igazolni az időjárás. Nem tartott sokáig a vihar, de annál rombolóbb volt. Amikor előtt a vihar, a szép tölgyfa az úton feküdt, a gyökerei pedig az ég felé néztek. A vihar kicsavarta a földből gyökerestől. A nád viszont szép lassan felemelkedett, és tovább ringatta magát a szélben, akárcsak a vihar előtt. Tanulság, így jár az, aki dicsekszik. Itt a vége, fuss el véle!